Srácok, lányok, én vagyok itt Nándi, és a mai videóban fogok nektek mutatni titkokat a Spazi Avatar Worlds-be. Igen, ez a játék ingyenes, és nagyon szeretem, mert I love you olyan jól néz ki, de amúgy a tokabokkal is jó. Jó, az első videómban nem volt benne, hogy azt is szeretem, de hát az is jó, de annyira nem, mert ott kell igazi money. Csicsing! Igen, money! Jó, mutatom a titkokat. Először is menjetek el a táncoló helyére, lépjetek be, és ott lesz egy titok. Igen, ha neki ezt odaadjátok a kezébe, átváltozik ővé, és ha itt beforgatjátok a festményt, kaptok egy ilyet, amiben vannak dolgok, csak én már onnan kivettem. Igen, és ha így veri a zongorát, előjön kulcs, és itt, csicsing, ki lehet nyitni. És itt ez a titok. Jövök most nektek 3 titokkal egy házba, és nagyon meg fogtok lepődni, hogy mire képes. Most 4 titokkal, ha így berakjátok a plüssöteket, akkor előjön ez. Ha ezt kinyitjátok, ott lesz gumicukor, csak én már kivettem. És jön még 2 titok. Ha itt ezt megcsinálom, bocsánat, ez mi titok? Ja, bocsi. Ha ezt a kódot beírjátok, mert ezt a kódot itt lehet, csak én áthelyeztem egy ilyen levélbe, ki kell nyitni, és ha így be tudjátok nyitni a szévbe, így nyit, és így összecsücsönzök a muncsukni, és tadadadám, ott volt egy pénzem, csak én már kiszedtem. Jó, menjünk tovább. Na, szóval a másik, az itt lesz a bomba, és ez csomó. Higgyétek el, én ezt itt még 1 éve nem játszok a játékkal, és már wow, bedurrant. Ja, és innen kiszedtem mindent. Akkor ezt lehet, hogy nem tudom már mutatni, sajnálom. De innen kiszedtem. Én minden pénzt kiszedtem. Jó, azért nem, mert itt még vannak dolgok. Azért majd visszajövök, csak azokat vissza szeretnék csukni. Erre majd tudtok rájönni, nyújtni. Jó. A következő titok nem más, mint... Nem is tudom, hol legyen. Már annyi titkot, higgyétek el, csináltam, hogy már azt sem tudom, hol vannak titkok. Lehet, hogy már nem is emlékszem, de emlékeznem kell erre a titokra. Ha valaki elsőnek játszott, tudja azt, hogy itt volt egy kulcs. És ezt a kulcsot be kellett dugni ide, és wow, money! Ja. Jó. És amúgy itt vannak patkányok. Amúgy ezek már nem voltak alapból felkapcsolva. Na, azt nem tudom. Jó. Akkor, nem is tudom. Jó. Mutatok egy akkora nagyon nagy titkot, hogy meg fogtok ijedni. Hogy már miket csinálnak itt. Nem véletlenül volt csillagos, mert szerintem már mindenki tudja, mire gondolok. Legalábbis, aki letöltötte már ingyenes. Itt vannak csillagok. Nektek alapból nincs ilyen. Jó, akkor én legegyszerűbb titkot mondom, az, hogy ha, nézzétek, elmész ide, van itt egy ilyen ajándékdoboz, és ha vele elmész hogy is hívják be, oda a nénihez, aki ott beszél, ad egy csillagot, és oda be kell dugni, és mindig meg kell fordítani, értitek? Neki oda kell adni. És úgy kell megfordítani a világot, hogy kimentek a főmenübe, itt, fogaskerék, fordítás, átmentek ebbe a világba, és ezt a 2-t megfordítjátok,
Vagy ha nektek több mindegy mi van, meg mindent át akartok fordítani, akkor elmenjetek. Ez a legegyszerűbb dolog. Szerintem is. És be kell dugdosni egyesével a csillagokat. Nekem olyan nehéz volt. De viszont kaptok érte jutalmat. Ahogy mindig kaptak. Jó, lehet, hogy lesz olyan titok, amit most meg tudok mutatni. Jó, megmutatom, várjál. Jó, majd átmegyünk a Tokabokába is. Nyugi. Jó, szóval, akkor most, várjál, hol is kell elmennem? Ja, ide kell a világba. Várjál, ez milyen világ? Ja, a fővilág, ide bementek. És valahol lesz egy kártya, valahol, igen, már be is lehet dugni. Ja, és mindig, szia bohóz. De belőle nem 2 van. Bocsi, mert néha bejön ez a izé. Amúgy itt be lehet dugni egy ilyet, és akkor kijön egy ilyen labda, és nekem most rózsaszín, és kaptok egy szubstituciót. Amúgy itt nincs valami. Nem tudom. Jó, oké. És valahol lesz egy ilyen, hol is hívják, egy ilyen keycard, amit oda be kell dugni. Csak nem találom sajnos. Amúgy itt fel kéne találni. Azt mondja mindenki de most innen nem lehet kimenni. Csak metróval. De én ezt meg akarom találni. Higgyétek el. Ja, bocsi. Oké. Akkor meg kell. Ez egész végig itt volt. Mi? Jó, akkor ezt bedugom oda. Din. És itt lesz. De cuki! Ja, és várnatok kell, hogy újra megnyíljon. Megyünk is máshova. Szóval, most átmegyünk a Tokaboka Worldbe. Ide. Ja, és van egy másik játékom is. És átmegyünk a Tokaboka Worldbe. Megnézhetjétek, hogy ott kapcsol be. Most kivételesen. Én várok. Jó. Túl. Yeah. Nekem ő a kedvencem. Ide be is lépünk. És hova is menjünk? Jaj, már megyünk. Jó, hát én annyira itt nagyon sok titkot nem ismerek, de tudom mutatni titkot. Higgyétek el, 3 titkot azt hiszem tudok mutatni. Vagy 4 esetleg, de szerintem 3. Jó, ide bemegyünk a valamilyen kávézóba. Ide, amúgy ők kis cukik. Itt. És ha ezt kiveszi, az szívhetett. Leáll az egész, csak ez fog világítani, de ha visszarakjátok, mint ami sem történt volna. Ja, és ide úgy tudtok bemenni. Nézzétek! Ha itt beírjátok az összes 3 szöget, megjelenik itt egy kód. Ha ezt megnyomjátok, stinky, yeah, buli lesz. Szerintem ez nagyon jó titok voltak. Itt készítettem el, szeretem a diszkópartikat. Úgy tud. Yeah, chicken banana. Na, és nem is ez a fontos, hanem elmegyünk. Ja, 4 tudok mutatni, akkor először szerintem menjünk ide. Amúgy nem tudom, miért tudok ilyen sok titkot. Ide elmegyünk. Ide le. De szomorú magány. Jó. Akkor most szerintem menjünk el hova is? Ide. Mert itt egy olyan jó dolog lett, hogy az állatok... Ja, igen, ez a titok. Berakjátok az elektromos át, és dujszkó. Amúgy etessük már ezeket. Na, az embereket is etetjük, mondjuk ő nem ember, csak egy állat. Aminek nincs keze, Jó, szerintem menjünk el
ide a rák boltba. Szerintem nem sejtitek. Amúgy itt lenni kell egy büdös boltnak, és ezt figyeljetek. Stinky. Ja, és a büdös boltot mert itt lesz egy csinál. Nyilván én ennyi titkot tudtam nektek mutatni ma, és hát nem is tudom, mit mondjak erre. De ez olyan jó, sok titok volt. Jó, annyira nem volt sok, de szerintem ennyit inkább tisztelte. Jó, és körülbelül ennyi titkot tudtok. Én tudok nektek mutatni, már nem is tudok emberi nyelven beszélni, vagy magyarul. Tudok nektek mutatni, és jó nyarat kívánok mindenkinek. 60 like után jön a második rész, és abban nem titkokat fogunk csinálni, hanem ilyen más dolgokat, vagy lehet, hogy titkokat is fogunk, de annyira sokat nem. Én Nandi voltam, sziasztok srácok, lányok, hello!